A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kórházak és egyetemi oktatókórház egy elnyert uniós pályázatnak köszönhetően 540 millió forintból alakíthatott ki 6 egészségfejlesztési irodát a megyében. A pályázat értelmében ezeknek 2 évig kell működniük, majd további 3 évre még fenntartja a kórház. Az irodák célja a lakosság egészség magatartásának fejlesztése, főleg a prevenciós szűrővizsgálatokra hívják fel a figyelmet. A lakosság egészség magatartása nagyon rossz, nagyon gyenge. Elsősorban az életmód, a táplálkozás, a mozgásszegény életmód, és hát sorolhatnám az alkohol, a dohányzás, kábítószer fogyasztás azok, amelyek jelentős egészségkockázatot jelentenek. És ugye az egészségünkben, az egészségünknek az alakulásában 80%-ban szerepet játszik az egészség magatartásunk. Pontosan ezért célja a népegészségügyi programoknak az, hogy az egészség magatartást változtassuk, próbáljuk meg a fókuszt elhelyezni, vagy eltolni kicsit a gyógyítás irányából a megelőzés irányába, hiszen akkor sokkal több forrásunk marad a gyógyításra is, hogyha sokkal kevesebb beteg kerül be a kórházakba. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kórházak és egyetemi oktatókórház telephelyein megyeszerte évente összesen több mint 3 millió 200 ezer járóbeteget látnak el a szakemberek. A nagykálói iroda március elejétől működik, a vártnál népszerűbb a lakosság körében. Elsősorban nem életmódváltó programokat szerveznek, hanem állapotfelmérő vizsgálatokat. A résztvevők többségénél pedig diagnosztizáltak is rejtett betegségeket. A kiszűrt pacienseknek legtöbbször nem volt megfelelő a testzsír százaléka, és magas vérnyomás problémáik voltak. Az életkorhoz kötöttán javasolt időközönként elmenni szűrővizsgálatra. Ma Magyarországon 3 olyan szűrővizsgálat, népegészségügyi szűrővizsgálat létezik, ami életkorhoz kötött és az állami támogatással behívásos alapon működik. Ez az emlőszűrés a nők számára, a méhnyakszűrés szintén a nők számára, és ugye a vastagbélszűrés, ami elsődlegesen a férfiak miatt, de persze ugye ezen is nők is részt vehetnek, hiszen ezek azok a szűrővizsgálatok, amelyek nem annyira invazívak, tehát mondhatom azt, hogy nem járnak olyan nagy fájdalommal, és igazából az úgynevezett szenzitivitása és specificitása, tehát a pozitívakat valóban pozitívnak, a negatívakat pedig valóban negatívnak szűrjük ki. Ezek is megfelelőek ahhoz, hogy egy ilyen lakossági prevenciós szűrővizsgálatot végezzünk. Évente mintegy 400 nő hal meg méhnyakrákban, ezért a szűrés fontosságát nem lehet eleget hangsúlyozni. A szűrővizsgálat a 25 és 60 év közötti korosztály számára 3 évente javasolt. Ez nem egyenlő az évente ismételt rutin nőgyógyászati vizsgálattal, emelte ki Kósa Zsigmond főiskolai tanár Nagykálóban. A korai stádiumban fedezik fel, tehát a rák megelőző állapotot, amit sejtvizsgálattal tudnak igazolni, abban az esetben 100%-os a gyógyulás esélye. Az alapellátás szintjén most zajlik a vastagbélszűrés bevezetése a házi orvosoknál, hiszen a vastagbélrák okozta halálesetek száma magas Magyarországon, és egyre több új beteget diagnosztizálnak. A kolonoszkópos vizsgálat bár kellemetlen, a betegségek korai felismerése érdekében azonban szükséges elvégezni a vizsgálatot. Ezt minden páciensnek egy hónapon belül biztosítják országszerte, hangzott el a nagykálói partnerségi találkozón. Ez egy lassan kialakuló betegség, körülbelül 10 év alatt fejlődik ki. Tehát a most megcélzott korcsoport az 50 és 70 év közötti férfi, női lakosság vegyesen, így jó esély van arra, hogy az ötszöri szűréssel kiemelhetőek azok az emberek, ahol már valamiféle elváltozás található, tapasztalható. Ennek az első lépése, hogy a házi orvos megkapja a behívási listát, megszólítja ezeket az embereket, átadja részükre azt a székletvételi kittet, tartályt, amit továbbítani kell az Országos Közegészségügyi Intézet laboratóriumában, ott végzik el a megfelelő vizsgálatokat, és jeleznek vissza, hogyha eltérést találnak. Ezt követően a második lépcső a kolonoszkópos vizsgálat. Egészségfejlesztési központok Nyírbátorban, Mátészalkán, Nyíregyházán, Nagykálóban, Fehérgyarmaton és Vásárosnamégyban működnek a megyében. Ma Magyarországon a férfiak átlag életkora 72 év, amíg a nőké 79. Az irodák célja, hogy javítsák a halálozási statisztikát, illetve hogy az utolsó 10-12 évet egészségesen élje le mindenki.